Úgynevezett timelapse felvételen látszik, hogy hogyan épült fel a sportcsarnok Nyírpazonyban. C-típusú létesítmény készült el, aminek küzdőtere 25 méter x 45 méteres. Emellett öltözőkkel és egyéb kiszolgáló helyiségekkel van felszerelve. Bordás falat is építettek, de kosárpalánkok is várják a sportolni vágyókat. 2010-ben döntött úgy az önkormányzat, hogy két tannyelvű képzést indít a településen, azóta meredeken nő a diákok létszáma a Nyírpazonyban. Ez a döntésünk, hogy jó volt, beigazolódott. 2010 végére, 2020-as évek elején gyakorlatilag megnövekedett, megduplázódott a gyermeklétszám az iskolánkban. És ez magával hozta azt, hogy így az iskolai sport élet is felpezsdült, és sorba alakultak meg azok az egyesületek, akik iskolásokat játszatnak, akár kosárlabda vonatkozásában, vagy pedig kézlabdában. Jó volt a merítési lehetőség, hiszen adott volt már az iskolai gyermeklétszám. Egyrészt innen jött az ötlet, hogy akkor legyen egy ilyen nagyobb volumenű beruházása a településnek, másrészt pedig lakossági igényként is jelentkezett abban a tekintetben is, hogy tovább gondoltuk, hogy ne csak a sport szeretete és az öröme legyen meg ebben a létesítményben, hanem közösségi térként is funkcionáljon az elkövetkezendő időszakban. Ez azt jelenti, hogy nem csak iskolai sportfoglalkozásokra, de kulturális rendezvényekre, bálokra is használhatják a csarnokot a településen. Sesták Miklós, a térség országgyűlési képviselője azt mondta, az elmúlt 4 évben több fontos, a településen élők mindennapjait megkönnyítő fejlesztés készült el. Számomra az elmúlt 4 évnek a legfontosabb eredménye az volt, hogy ez a választókerület, ez a megye rákerült a térképre. Ha most azt kérdezik valakiről, hogy Nyírpazony, Kisvárda, Nagyhalász, Dombrád, tudják a településekről, hogy hol vannak. Ez az egyik. A másik, természetesen nagyon sok fejlesztés is épült, ahogy említettem, 4 sportcsarnok, tanúszodák Kemecsén, Kisvárdán. Tehát nagyon sok olyan beruházás épült, ami nem tehát a sporttal összefüggő és a mindennapi életet megkönnyítő beruházás, de tényleg számtalan iskola felújításról beszélhetnénk. A sportcsarnokot pénteken adták át a nagy közönségnek. Az állami beruházásban épülő egyik legnagyobb, C-típusú tornaterem csaknem 1 milliárd forintból készült el Nyírpazonyban.